Now turn up. Hát ez nem tudom, most ennek le kéne csúszni onnét, vagy menetes ez a kis felső rész. Na mindjárt kiderül. Nem hiszem, hogy menetes, mert túl egyszerű lenne szerintem. Hogy menetes, és akkor azt le tudnám onnét tekerni, meg. Csak az abban nincsen, nem lehet megfogni semmivel. Hogy meg tudnám, nem szeretném a menetet se szétcseszni rajt. Az a micsoda meg nem ért be odáig. Francia kulcs. Ne pörög rajta, emberek. Lehet, hogy menetes, várjatok. Tudom pörgetni. Várjunk egy picit. Nem is francia kulcsa kéne ezt megfogni. Van itt egy ilyen, hát ilyen ákom-bákom fogóm. Isten tudja milyen fogó. Ezzel meg tudnám ott benn fogni. Jó nézem. Tekeredik, aztán most ez lejön-e, vagy csak egy helybe pörög. Na mindegy, vigyétek. Ezt megpróbálom én azért lehalászni innét, ha sikerül. Megfognám, és akkor főtengelyt forgatnám. Így. Pörög. Lehet, hogy menetes az a rész. Mondjuk az jobb lenne, mintha rá lenne sajtolva. Vagy jobb lenne, menetes lenne, akarom mondani, mintha rá lenne sajtolva. Így akartam ezt kimagyarázni. Ja, érdekes egy megoldás. Nem tudom, hogy ez jön emberek. Szerintem nem jön. Úgy. Most mi van? Akkor nem menetes volt, emberek, simán. Csak rá volt sajtolva, rá volt csúsztatva. Ha mindegy, figyeljetek, annál jobb, nem? Na, annál jobb. Simán leugrott róla. Na, hogyan volt ez? A szükebbik fele volt kifelé, a menet felé, ugye? Jó. Na, itt a főtengelyünk, ami elég. Ó, hát ez tökéletes még, emberek. Semmikor, alig van kottyanása oldalirányba. Alig, abszolút. Így meg pláne. Jó az a főtengely. Engem csak az zavart, hogy miért csúszkál a csapágyunkba. Oda ez a fele se tisztában. Látjátok, azért mondtam, hogy hát jó, ki lehetem mosni úgy, ahogy van. De a franc. Hát a szímerünkünk ennek kakuk marci. Lehet, hogy a megmelegítettem, attól ment így szét, nézzetek oda, hogy néz ki. Lehet, hogy a hőtől, hogy a kuplungot melegítettem, akkor a hő átment volna ott végig. Lehet, akkor így jártam. Mindegy, figyeljetek, de nekem fura akkor is. Mondjuk ez a fele, ugye itt volt a rittyós, elképzelhető, hogy a szímering az, ja, ilyen volt. A szímeringet mindenféleképp ki kell csapni a francban, az már semmit nem ér. Úgyhogy mindenféleképp szímering csere. Így megolvadod volna abba a minutumban. Ez furra egy kicsit nekem. Mikori olvadás lehet ez? Nem tudom, lehet. Annyira nem tudom mennyire melegítettem meg, mekkora hő kell ezeknek. De én nem hiszem, hogy... De attól még lehet, hogy az lenne jó, meg tudnám nem látni meg persze, hogy forgott-e rajta egyáltalán az egész. De hát a szímeringnek az tuti, hogy kuka. Figyeljetek, azt kéne csinálni, hogy a csapágyakat kicsapkodom belőle, aztán de a szímering nem tudom, kijön-e így, elég passzosra bent van, nem tudom megütni, ugye úgy kéne csapágyat, ha ki tudnám ütni, mert ezt most hozzáférek simán, az most semmit nem ér az a szímeringot, csapágyhoz hozzáférnék simán, azt ki tudnám venni belőle, és onnétól kezdve már talán ki tudnám venni a szímeringet is. Mindenféleképp ki kell vennem a szímeringet. A csapágy ez... Hát van egy kis hangja, de ugye ez akkor derül neki, ha ki van melegítve, aztán meg nézzük, hogy... Hát nincs itt egy akkora dugó, amire belefér. Jól ki tudnám majd ütni. Jó, figyeljetek, akkor megpróbáljuk a csapágyat kiütöm. Egy kis hőkezelést azért adok neki, aztán megpróbáljuk kiütni.
Oké. Adunk neki. Aha, halljátok? Ez a víznek a jele. Így pattog. Szerintem víz volt a... Legalább most ki is szárad a blokk fele, blokk belsőnk. Úgyhogy nem lesz probléma. De van itt víz, sajnos, igen. Azért nem is akartam ezt sokáig így hagyni, mert hogyha sokáig benhagyom a vizet, attól félek, hogy ugye csapágyaknak úgy is annyi. Nem azt mondom, hogy nem, de nem, talán a dugattyúgyűrű átveszi. Úgyhogy nem akartam ezt sokáig így. Hát ez mind víz, ami ott pattog. Halljátok is. Szerintem. Most legalább elpárolog róla. Meg hát úgyis vizes fog lenni majd, mert át fogom mosni. Mondjuk kíváncsi lennék rá, hogy hogyha ki tudom ütni mindjárt a csapágyat, és megnézzük, ha ki tudom benne a simmeringünket, kíváncsi leszek, hogy az milyen, hogy szerintetek az olvadás lehet, hogy a nagy hőtől, de akkor a hő nem volt, nem izzott a mi a fene, a kuplung, vagy a kuplungunk. Tehát csak megmelegítettem. No kérem. Már füstölök. Így nem esik ki belőle még, azért furcsa lenne. De hát sose lehet tudni. Na kérem, megpróbáljuk egyszer így. Oda a kalapácsom itt van. Jó. Csapágy kint van. És akkor innét megpróbáljuk a simmeringet megcsapkodni. Elvileg szerintem innét már ki kell, hogy is tudja ütni. Nem lesz vele gond. Úgy jönni. Oké. Csapágyat azt most nem fogom megfogni, nagyon hideg. Simmeringünk. Ez nem vett át. Tehát most se vett át a hőt annyira, azért meleg. A fém része az meleg. De érdekes, hogy nem a micsodától vált el. Néztek, így néz ki a simmering. Hát egy kicsit gány. Most én azért mondom, nem tudom, hogy ez a főtengely, hogy hozzáért, mikor a kuplungot hát oda nézzetek. Ez nem hiszem, lehet, hogy én csesztem el, nem mondom, hogy nem. De hát de kérem, hülyeséget mondtam az előbb, mert ugye ez erre megy rá. Csak közben kimentem. Hát ezen is lottyog össze-vissza, úgyhogy hát lehet, hogy a melegítéstől ment el ez a gumi része, belső része, nem tudom mekkora hőt bír ki, de higgyétek el, nagyon nem lett megmelegítve, hát így néz ki a belső fele, az ajkai, úgyhogy ennek kakuk marci, mindenféleképpen ez nem jó. A csapágy, na most már hűlt egy picit, hát nem olyan, nézzetek oda. Nem olyan veszélyes ez a csapágy. Szerintem. Abszolút nem veszélyes. Hát a blokk velünk, meg hát ki kell pucolni szépen, meg kell tisztítani. Ezt nem tudom, hogy ebben ugye lerakódás, víz lerakódás maradt-e, de talán nem a hengerünkbe. Minden esetre fölteszem most egy kicsit a kályhára, kicsit járja át a hő. Szerintem azzal gondot nem okozok neki. A dugattyunk az nem veszélyes. Szerintem ez a dugattyú ez még jó is lesz. Ezt nem vacakolok vele, vagy nem hozatok másikat. A másik feléből is jól lenne kiszerelnem közben itt az alkatrészek el ne potyogjanak, mert akkor azt kereshetem őket. Azt nem tudom kiütni belőle sajnos. Hát a simmeringet kicsapom valahogyan, a sikerül, bakker azért meleg ez a blokkfél. Hát lesz itt mit takarítani, nézzetek oda. Lesz mit takarítani. Úgyhogy kívülről szép csillivilli volt a gép, ugye? Látható, itt viszont azért már van mocsok. Van mocsok rendesen. Tehát erről szól ez az egész. Hát, na figyeljetek, ide félrevágom, és akkor megpróbálom a simmeringet valahogyan kiütöm a fenébe túloldalra. Hát ha sikerül, az kiütnem, nem biztos. Lehet, hogy már roncsolással fog menni, de hát úgyis mindegy neki. Majd leméricskélem, hogy mekkora kell oda vele. Úgy van, kint is van. Jó.
Ennek annyi. Hát itt is már föl van pöndörödve egy kicsit, vagy furcsa. Hol van a főtengely? Itt van. Ugye ez volt ezen az oldalt. Hát ugye, jó, lehet, hogy fogott még valamit, de az a tuti, ha idáig szét van szedve, akkor már megmentjük az egész, teszünk be másikat. Ha így kapható ilyen szímerig, majd föl kell írnom aztán a méreteket. Na figyeljetek, akkor ebből is meg kéne próbálnom ütnöm a csapágyat, aztán kap ő is egy másik csapágyat, jó? Majd na de itt van öngyújtó, de az öngyújtók se régik. Na, akkor melegítsük ezt is. No kérem. Simán kiesett belőle. Hú, ezt egy füstöl minden most emberek, gumi, ég, minden még, amit rá van. Ja, közben hengert le kéne vennem a kályháról. No kérem. Most már, ami volt vízben, a szuti elpárolgott szerintem. Legalábbis remélem, hogy elpárolgott. Nem is tudom milyen... Ó, még kézmeleg, még fogható kézmeleg. Na, az lesz, kipufogót ezt odahelyezettek ott is ott a rozsdás maszat, hogy belefolyt, hogy ezt mutattam az elején. Mikor csomagbontás volt, ez nem tudom, ez a belső hülyeség, ez kijön-e belőle, azt nem tudom. Minden esetre kap, azért szaporítom a szót, mert mindjárt lemerül az akkumulátorom. Na, tehát ki lett csontozva, látható, minden szép, minden oké, minden jó. Tiszta dzsúva, ennek a belseje is ugye, ezt jól megmelegítettem. De ez a jó, ez a járható út, emberek. Ugye írtátok, köszönöm szépen a segítséget ezzel a melegítéssel kapcsolatban, hogy nagyon keveset melegítem a dolgokat. Akarom mondani, rövid ideig. Hosszabb távon kell melegíteni, és sokkal egyszerűbb, sokkal egyszerűbb. Tényleg szinte kiesnek a csapágy. Láthatok, éppen rátettem a kalapácsot, ez kiesett a csapágy. Úgyhogy Franco Nero. Na, így van akkor a két blokkunk. Jó kis mosás. Bakker. Melegít. Jó, gumituskor nem égett meg. Jó, szinte hűvös ez a rész. Akkor, hát így van ez, akkor feliragatom az adatokat, szímeringeket, csapágyakat, aztán az még majd kell, és más egyéb szerintem majd dugattyú szerintem marad, a gyűrű marad, megpucolom, aztán össze lesz rakva az a gépezet valamikor, jó? Meg a tömítéseket meg kell oldanom valahogy, meg hát ezt a kipufogó ide kell vágnom valami tömítést, valami, van itt nekem ilyen, hova francba tettem azt a lapocskát, nem tudom hol van, na mindegy, van olyan érdekes, olyan, még régen szoktunk belőle vágni tömítéseket, nem találom, mindjárt mutatom, na nézzetek, itt van ez a, nem tudom milyen lapocska ez Isten tudja, ez ilyen, Isten milyen bevonatos valami, ebből megpróbálok egy tömítést oda vágni, talán jó lesz kipufogóhoz. Bízok benne. Aztán akkor már minden oké lesz, remélhetőleg. Oké, nem gyors. Hát akkor ennyi lett volna a bontás históriája. Ez mindig nagyon könnyen megy nekem. Hát jó, egy-két micsoda feladja a leckét, mikor a kuplunkat nem tudom leszedni, de a bontás mindig egyszerű, mint az összeépítés is egyszerű, mert meg már tiszta alkatrészekkel dolgozol, vagy úgy alkatrészekkel, csak oda kell figyelni. Meg most ezt a sok csavart kiválogatni, melyik hova tartozik. Ja. Mindenesetre én csavarokra öntök vizet, benzint, azok hadázzanak egy-két napig, hétig, aztán onnétől kezdve majd megy az összeépítés szerintem serényen. Meg majd meg kell néznünk a karburátort, azt ugye levettem, csak aztán ahogy van, úgy van. Meg lehet, hogy ilyen klingelit, vagy Isten tudja, hogy kell ejteni ezt a klingelit lemezt, abból ezt kellene vennem egy-két táblával, aztán abból tömítéseket, ezeket kivágni, mert azért mégiscsak szerintem jobb, mint a sima spirálfüzet lap, vagy spirálfüzetnek a borítója, meg a kartonpapír. Na nem tudom, hogy jön ki majd a videó, hogyan sem, ugye mint általában mondtam meg sorozatokat, tehát sose tudom, hogy hogyan jön az elköszönés része, de minden esetre remélhetőleg úgy fog kijönni, hogy jó. Hát lehet, hogy csak 10 perc lesz az utolsó rész, és nem az utolsó rész, hanem itt most pofázok, ez a folytatólagosan megy majd továbbra is, tehát folytatni fogom, csak hát először is el kell pucolnom az alkatrészeket,
meg kell rendelni egy-két csapágyat, szimmeringet, ezt leméricskélem, és aztán felirogatom, meg ilyen apró, cseprőbb dolgok, és akkor onnétől kezdve majd kezdődik az összeépítés, ha ezekkel meg vagyok, jó? De addig is ugye vasárnap révén mindenkinek jövő hétre jó hetet kívánok, jó ilyen kis lightos, hűvöskés hetet, mert ugye nem olyan nagyon meleg, nincs olyan nagyon meleg, de legalább kellemes idő van. Jó, kell ez a hideg, mert az se jó, mikor ilyenkor nagyon meleg van, mert hát a gyümölcsfák megindulnak, az meg nem tesz jót nekik. No, figyeljetek, akkor tényleg jövő hétre jó, mindenkinek jó egészséget, jó hetet, és hát mindenkinek a legjobbakat kívánom. Csákány, sziasztok! Egészségetekre!